10-es évek elején azt vettük észre, hogy kiszorultunk a törzshelyeinkről. Máshová kezdtünk járni, és közben sorba nyíltak a közösségteremtő misszióval már nem törődő itatók. Belső Erzsébetvárosnak visszavonhatatlanul új neve lett Buli negyed. Három évig laktam az úgynevezett Buli negyedbe, és ebben az időszakban futott föl ez a kerület. Volt egy olyan rendelet a 7. kerületben, ami 4 utca által határolt területen, ezt szoktuk hívni egyébként Buli negyednek, megszüntette a kötelező zárvatartási időt. Ez gyakorlatilag egy ilyen megtűrt övezet jött létre a város közepén, ahol addig bulisztál is úgy, ahogy akartál. De hát ezt szerintem ki kell mondani, ezt kerülgetik ezt a szót, de ez a környék 2010 és 2019 között egy vigalmi negyed volt. Erre a kis területre jártak bulizni, azok is, akik régebben a hajógyárra jártak diszkózni, azok is, akik régebben romkocsmába szerettek volna sörözni, az alterek, a rockerek, a középosztálybeliek, mindenki megtalálta a számításait ezen a környéken, és aztán megjöttek a turisták tökivel. 400-ban egyre több vendégünk lett. Volt egy nagyon erős magja, egy nagyon erős törzsközönsége. És utána ez a törzsközönség felhívult ugye turistákkal, ami nem feltétlen probléma, de hát ugye ez teljesen más vendéglátás. Azt tudod, hogy régen a 400-ban miért volt középen a pool? Mert én azt tudja akartam. Nem, én akartam. Itt óránként forogtak az asztalok, így felpesdült az egész. Ugye itt a helyi önkormányzat olyan lassan őrölnek. Hát ők például azt gondolták, hogy a Gosd udvart megcsinálják, és akkor majd az úgy rendben lesz. Csak miközben azt megépítették, a világ meg elszaladt mellettük. És onnantól kezdve a Bosdúból a Mika-Tivadar célpont, a kettő között voltunk mi. Tehát lett egy átmenő forgalom. Utána bővült ugye a Rácskert, utána ott megnyílt a Kőlevest kert, és akkor a Kazincinak az a része, és ugye ott volt a Bobek. Az is még egy ilyen pici kis hely volt, a Wittmann kocsma. Ez egy teljesen alulról szerveződő dolog volt, és akkor, amikor már turisztikai értéket kezdett el hordozni magában ez a terület, akkor sem állt mellé az önkormányzat. A törzsvendégek ugye szépen lassan lemorzsolódtak, és elmentek olyan helyekre, ami sokkal személyesebb. Hát, ipar. Tehát, ha beesik egy törzsvendég, az ember úgy örül neki, hogy mint a legjobb haverjának. Azért nagyon-nagyon könnyű volt fölülni erre a buli turizmusra. Itt a 7. kerületben ez a vendéglátás, ez elprostituálódott. Egész egyszerűen az történt, hogy nem kellett semmit se nyújtani egyébként azért, hogy a péntek, szombat dübörögjön. Nagyon szerettek, örültek, hogy egy kis kedves hely, kulturális szintérbe lehet jönni, van forró kávé, hideg sör. Csak ugye azzal nem számolt senki, mi se egyébként, hogy itt a megnövekvő népszerűség egy olyan már túlhasználatot hoz magával, ami egész egyszerűen letarolja, vagy teljesen megváltoztatja a városrész használatát. Szimplában már egy idő után az volt, hogy mintha ott szállna le a Ryanair. Egy idő után a törzs vendégeit elszoknak, mert hogy nem szeretik ezt a milliót. Ez olyan volt, mint egy menő kereskedelmi kikötő. Tehát valami jó helyen volt, és nagyon-nagyon sok hajó befutott. A turistáknak a pénztárca örül, a mentális kihívásnak annyira nem. 2019-ben 2 millió fölötti látogatószámunk volt. A péntek és szombat estéink azok gyakorlatilag kis közért szintű vendéglátással avanzsálódtak, csak éppen mi nyitva adtuk ki az itat. Elhíresült ez a hely. Én se szerettem. Egyszer nem jártam a saját kocsmámban. Az akkora tömeg volt, hogy egy házzal odébb még, tehát hogy bejutni az Úrimúriba gyakorlatilag az egy harc volt. A bevételeink 65%-át körülbelül 6-7 óra alatt csináltuk meg egy héten. Aki egy kicsit kulturáltabban állt ez a környékhez, az tudta azt, hogy alapvetően egy
a volt egykori zsidógettó környékén bulizunk, rengeteg a műemlékvédelmi épület, az örökségvédelmi terület. Itt azért nem húgyozod le a zsinagógát. Azért a buli negyed több annál, mint ilyen kocsmák összessége. Ugye a zsidó negyed is egyben, történelmileg is iszonyatosan fontos. A sziget mellett a buli negyed az egyetlen olyan nagyobb fővárosi rendezvény, állandó rendezvénysorozat, ha így is lehet nevezni, ami képes akkora mennyiségű turistát bevonzani, ami már a GDP-n is látszik. Ebből kifolyólag nyilvánvalóan a politikai csatározások is előfordultak egy idő után a kerületben. Rengeteg pénz keletkezik itt, amiből semmi sem marad itt. Országszinten is a gazdaságnak piszok jó, és mégsem marad belőle semmi, és az itt lakók, szerencsétlenek, hát ugye csak a negatívumát érzékelik. Hát ha nézzük a számokat, hogy hány millió turista érkezik, hány millió forintot hagy itt, én azt gondolom, hogy nem is véletlenül hagyták ezeket a rossz dolgokat elharapozni az elmúlt mondjuk 6-8 évben. Kiabálnak, lögdösödnek, türelmetlenek, gyorsan akarnak inni, kapni, mert ugye egyszerre bejön 60-70 ember. Az akkori kerületi vezetés, itt a 10-es évektől nézzük, feltűnően nem tudott mit kezdeni azzal a problémával, hogy itt van egy pár év alatt több 10 000 embert megmozgató környék, de itt van egy csomó ember, aki itt lakik, és egyre kevésbé tudja azt elviselni, ami itt folyik. Tárkarokkal várta az összes vendéglátós a Newcastle-i vasmunkások legénybúcsúit, akik tütüben, huszasával, ordítozva, Angliában kevés pénzzel, itthon egy vagyonnak számító összeggel megérkeznek, és csajozni, inni, bulizni akarnak. A rózsaszín krokodilt preferálom igazából, arra vágyom. Egyszer egy véres tamponnak öltözött ír slaggal vertem ki a kocsmából. Én oda mennék Londonba, tütüben vagy pelenkában, mennyi időbe telne az, hogy egy rendőr így igazoltasson legalább? 5 percben se. Nagyon sokszor bejött ilyen legénybúcsús brigád, imádtam őket. Egyrészt női ruhakészítő a szakmám, és gyűjtöm a ruhákat. Ezek a ruhák fiúkon voltak. Vagy leveszik, vagy a haverjaik leveszik egymásról, és ott hagyják, mert már annyira meleg rajtuk ez a ruha ugye nyáron. Ez a kedvencem. Volt olyan jelmezem, amit úgy kaptam meg, hogy elcseréltem egy korsó sörért. Budapestet a britek azért nem úgy tekintik, mint Párizst, hanem inkább úgy tekintik, mint egy felnőtt homokozót, ahol nincsen óvónő, aki figyeljen rájuk. Emiatt a lakókkal, az itt élőkkel folyamatos konfliktusok alakultak ki. És ezeknek a konfliktusoknak a rendezésében nemhogy átkötő szerepet vállalna az önkormányzat, hanem mint hogy egy picikét szándékosan is szítaná ezeket a konfliktusokat. Amikor ezek az új épületek felépültek, akkor az aljukban levő rengeteg teremgarást azt ugye a lakóknak kellett volna legalább egy részét megtartani. Nem lenne parkoló probléma, ez pedig egy sétáló utca lenne. Én inkább a rendfenntartás hiányát látom problémának. A magyar hatóságok már megint nem a dolgokat végzik. Tehát, hogy amikor azt mondják, hogy a buli negyed lakhatatlan, azért lakhatatlan, mert elterjedt, hogy itt mindent lehet. Nem rájuk szólnak rájuk, hanem mi kapjuk az 100. büntetést. Sose volt se kormányzati, se önkormányzati szándéka arra, hogy valamit kezdjünk az éjszakai élettel. Egyrésztről baromi jól jön a sok turista, mert abból a pénzből a kerület tud majd épületeket felújítani, városfejleszteni, stb. Másrészt viszont nagyon rossz, mert az ottani polgármesterek, képviselők szavazatokat fognak elveszíteni. Sokan ott nőttek fel, 20-30 éve ott élnek, és egyik pillanatról a másikra azt látják, hogy turistáké lett a város. A kábítószerárusításra sajnos szintén, ugyanúgy, mint a prostitúció, nem tudnak mit kezdeni, mert marihuána helyett oregánót árulnak, kokain helyett szódabikarbonát. Nagyon nehéz egy idős embert
abból a millióból kiszedni, ahol köszönnek neki a fák, a kövek, a sarok, a minden. Az elköltözésükben lehetett volna segíteni. Amikor lakókról beszélünk, akkor most már nem csak a idősebb korábbi generációról beszélünk, hanem azokról a fiatal egyetemistákról, akik beköltöztek ide, akik ezt a pezsgést szeretik. Én imádok itt lakni, nem is tudom elképzelni, hogy elköltöznék. Így gondolunk egyet, lemegyünk, és már ott vagyunk mindennek a sűrűjében. De azt lehet tudni, hogy mondjuk az elmúlt 10 évben szerintem itt lefeleződött. Tehát a Körötön belül ténylegesen bent lakó lakosság, azt lehet mondani, hogy a fele az már nem itt lakik. És hát az utolsó mohikánok azért nem foglalják imába a nevemet. Inkább olyanok vesznek itt lakást, akiknek ez egy ilyen második láb, kiadják Airbnb-n, amíg a gyerekük felnő. Pont egy ilyen kapatosabb angol csapat úgy emlékezett, hogy a mi házunkban van az Airbnb lakás, és nem volt hajlandó elhinni a lakóknak, hogy már pedig nem. Nekem is az volt a sztereotípiám, hogy a nagyon régóta itt lakó, esetleg idős lakosok nem szeretik az, ami történt. A legtöbb panaszos fiatal, akik már drága pénzért direkt a buli negyedbe költöztek be, azért, hogyha pénteken meg szombaton elmennek szórakozni, akkor csak lemennek és ott vannak. Na de kedden ne hangoskodjanak nekik. Városfejlesztésben igencsak ezeknek a helyeknek van szerepük, hiszen ők kulminálják azokat a folyamatokat, amitől elhalt városrészek magukra találnak. Amerikában, Ausztráliában egy csomószor van az, hogyha egy ilyen területen vannak, akkor ilyen érdekelté teszik azokat, akik fölhozzák a környéknek értékét, értékelté teszik a kocsmárosokat, a művészeket. Tehát, hogyha egy okos politikus lenne, akkor ezt igencsak jól használná, és a legjobb kapcsolatokat pont ezekkel a helyekkel alakítaná ki. ...2011. január 15-én a West-Balkán szórakozóhelyen, az egykori Skála metró épületében 3 fiatal vesztette életét és 14-en megsérültek. A szórakozóhelyre közel 3000 embert engedtek be, váratlanul pánik tört ki, és a 3 áldozat nem élte túl a hatalmas tömeg által kifejtett nyomást. Hát a West-Balkán sztori, igen, az brutális hatással volt. Borzasztó rossz dolog volt, amikor meghaltak a lányok a West-Balkánban. Egy olyan szervező hozta tető alá ezt az eseményt, aki nagyon túltöltötte azt az adott helyet. Ez egy tragédia, és mindenkit megérintett és borzalmas. A szakmai része az pedig azért hatott a legtöbb szereplőre, mert vagy nem voltak szabályok, vagy megfelelően kidolgozott szabályok, amik voltak, azokat nem nagyon tartotta be senki. Nagyon durva beruházásokat csinált meg egy csomó hely, aminek egy része tök fontos, hogy megvalósult, mert biztonságosabb lett, egy másik része meg teljesen fölösleges, és csak inkább arról szólt, hogy itt valamit akkor így, nem tudom, villantani kell. Nekem fájó pont, hogy maga a West-Balkán, mint olyan, mint fogalom megszűnt létezni. Akkor lehetett érezni, hogy iszonyú sok bizalom kell a város működtetéséhez. Hogy valakit elmerjek engedni. Mi van ott, hogy miféle emberek, kik ezek, akik egy ilyen klubot kimernek nyitni? Tehát olyan típusú megszorítások következtek, amelyek miatt nagyon sok klub bezárásra kényszerült. A West-Balkán tragédia miatt szerintem a teljes klubipar meghalt. De összességében nyilván biztonságosabb lett egyébként minden fesztivál is, meg minden klub is. Sokkal jobb lett volna, hogyha ez sokkal hamarabb, meg sokkal több szakmai egyeztetéssel meg is lehetett volna esetleg előzni ugye egy ilyen tragédiát. Eltelt közben jó néhány év, romkocsmás fiataljaink családos felnőttekké cseperedtek, de az utánpótlásból nem volt hiány. Jött az új generáció kicsit más szemlélettel. Ahogy annó a tirosozások romkocsmás hőseinket, úgy ők a Madács téri srácokat és társaikat inspirálták. A régi West-Balkántól kezdve a Merlinen át, a Kultiplex, ezek a Simplakert, a Szóda, ezek a legendás
helyek, ahol mi felnőttünk. Nem is feltétlenül a programért mentünk, hanem annak az adott helyszínek a közösségteremtő ereje miatt. Valami ilyesmit szerettem volna már a központtal is. Az estémnek a nagy részét a kialakult buli negyedben töltötte meg, a buli negyed elődjében. Legyen egy törzshelyünk, legyen egy központ, így alakult a központ. Mi lenne akkor, hogyha inkább nyitnánk egy helyet itt a belvárosban? Pénzünk se volt, két kis kezünkkel építgettük, lakosgattuk össze a helyet. Amikor megnyílt a Garzon 2009. októberében, akkor életemben először akkor álltam pultban. Ki volt nekem írva a pultnak a másik oldalára, hogy kell a cappuccinót csinálni, meg hogy kell a teljes kávét csinálni, meg a hosszú lépés, meg a nagy fröccs, mert hogy a barokhoz tényleg abszolút nem könnyítottam. Hát elég nagy Benny Hill show volt. Az elején én azt gondoltam, hogy az ember nem tudom, nyit egy kocsmát, vannak a falak, csinál egy dizájnt, betol néhány hordót, és akkor az úgy megy és működik, és nem kell hozzá komoly tőke. Sőt, egyébként kifejezetten ezt is mondtam akkoriban mindig. Aztán ezt azután nagyon másképp látom. Woman as Woman itteni kreatív fiatalságnak egy ilyen találkozó központja lett, akik végül valamilyen oknál fogva úgy döntöttek, hogy bármilyen nehéz is itt időnként, de mégis így itt maradnak, és itt próbálnak jó dolgokat csinálni. Nem járok oda, mert kurva öregnek gondolt, érzem ott meg, hogy de kedvelem, szeretek ott átsétálni, és akkor részese vagyok. Egyébként, amit mi próbálunk most csinálni, az itt tökre ebben gyökeredzik, amit annak idején elkezdtetek. Egyébként is nagyon fontos része a munkánknak a tehetséggondozás, meg az aféle inkubátor térként működés. Azok, akik nálunk szocializálódtak, azok tőlünk ezt a fajta hozzáállást kapták. Mi mind a rendezvényszervezéssel, mind a vendéglátással egy kicsit ennek a hagyatékát szerettük volna továbbvinni. De az a baj, hogy a manekék hivatkoznak ránk, de mégsem tudunk ingyen inni ezeken a helyeken. Héten nyitás előtt így körbeírtam, hogy srácok, fogok nyitni egy helyet a Veselényi utcában, gyertek el, nézzétek meg. Olyan szinten tapasztalatlan voltam, hogy konkrétan nem volt sörcsapben. Megnyitottuk magát a sörfőzdét és a taproomot, és gyakorlatilag rá pár hónappal nyitottuk meg ugye a buli negyedben lévő első pubunkat. 2009. októberében megnyitott a Garzon, akkor még tombolt a retroláz, és utána rá hát egy olyan 2,5 évre nyílt meg a Kex. De mindenképpen szerettem volna egy új helyet is, mert a Garzon abban az időben azt hiszem, hogy egy elég jó hely volt, és kíváncsi voltam, hogy ez a Garzon ez az én sikerem, vagy csak így a bolygóállása. Szép lassan elkezdtünk ugye fölkúszni a TripAdvisoron is, mert minőséget szolgáltattunk, és minden magyarok is, illetve a betévet külföldiek is elkezdték jóra értékelni a helyet. Az Oknél nagyon romantikus találkozásunk volt. Ő talált meg igazából, és jöttünk fel. Hát igazi vendéglátós kutya lett. Aztán kicsit ő a Madástér serifjének is hiszi magát. Művészeti galéria volt előtérben is, hogy ezt fent tudjuk tartani, ezért vendéglátást mellé rakni. Szerencsénkre nagyon nagy sikerrel jártunk. Ahányszor bemegyek, bassz meg a telepre, soha nem kapok egy italt. Vagy már bezárnak, vagy nem vesznek észre. Nem, az iszonyú menő, én imádom azt, ami ott történik. Úgy döntöttünk, hogy annyira kell Tibi atyának egy kocsma, hogy muszáj megcsinálni. És itt a buli negyed közösség azért nagyon normális volt velünk. Nagyon színes társaság. Abszolút egy ilyen egymás segítése volt mindig. Én még nem tudtam úgy közeledni semmilyen vendéglátóshoz sem, hogy ne segítsen a másiknak, hanem egy tök jó közösség. Elkezdett berobbanni a turizmus. Olyan mennyiségű ember kezdett ezen az utcán átsétálni, hogy abból azonnal megteltünk gyakorlatilag folyamatosan külföldiekből, és el is érkezett az első problémánk, hogy a magyarok pedig kezdtek kiszorulni. Végre lett Budapesten egy méltó nyári helyszín nekünk zenészeknek, ahol a fesztiválokon kívül átélhetjük a több ezer ember előtti fellépés eufóriáját. Tulajdonképpen a 2010-es szezonjában már lehetett látni, hogy van egy ilyen nagyon erős politikai aktivitás, hogy szűnjön meg. Szerveztünk a Műegyetem rakpartra egy tüntetést, mi volt néhány koncert is, és ilyen 40-50 ezeren ott voltak.
nem volt eredménye igazából, a zöld padlónak be kell zárni a régi helyszínen. Azt, hogy ezt a 15 évet megértük. Az egész hely a tömegről szól, egy hatalmas befogadó képességű helyszín. Itt körülbelül 100 évig egy villamos remész volt. Síndarabok meg beton darabok álltak ki a földből, és rengeteg patkány volt. Igen, nem voltak ennyire cukik, de akkor is patkányok voltak. Először azt hittem, hogy mókusok. I got a spliff road, I'ma pass around to get the party started. Don't think about it, just be a part of it. A legkézzelfoghatóbb az éves vendégszám. Az első évben 100 000 fő volt, és akkor onnantól körülbelül ilyen évi 20%-kal növekedett 2019-ig, amikor azt hiszem, hogy 650 000 fő volt az összvendégszámunk. Ilyen 1000-1500 koncert lehetett az elmúlt 9 évben. A Punalit mondjuk azért talán nyugodtan kiemelhetem így statisztikai alapon, mert ők, akik az első évtől fogva folyamatos teltház közeli koncerteket adnak. Az alapműködésünk az arról szól, hogy zenéhez hozzuk közel az embereket, meg egymáshoz. Az itt tök fontos dolog, hogy a mainstream mellett, amivel tömeget tudunk behozni, hogyan tudjuk nyitni a vendégeinknek a zenei érdeklődését, és ezáltal az egész világot jobbá tenni. Mikor kibéreltem az Instantnak az első helyszínét, a Nagymező utcában, váratlanul nagy siker volt. De ez ilyen nagyon-nagyon gyorsan lett, nagyon népszerű, és nagyon gyorsan lett utána nem népszerű. Tehát megunták az emberek. És akkor keresett meg a Györkefalvi Péter. Mi lenne, hogyha beszállnék az Instantba? Ez egy közösségi egyesület, közösségi programokkal, úgyhogy igazából nem is én szeretném magamat bemutatni, hanem azt a társaságot, aki ezt az egészet összehozta. Elsősorban Nádas Patrikot és Szabolcsai Márkát. Klasszikus értelemben vett romkocsma funkcionált a fogasház. Kevés ilyen izgalmas, sokszínű szórakozó hely van Európában, mint az Instant Fogas Komplexum. Népszerűségét jelzi, hogy sokan képesek csak amiatt Budapestre látogatni, hogy átéljék ezt a szürreális univerzumot. Hogyha valami jól működik és tetszik a helyieknek, akkor egy idő után a külföldiek is szeretni fogják. Meg is kapta ezt a nevet a fogasház, hogy ilyen romkocsma pláza lett. És a végén az volt a döntés, hogy milyen jó lenne, hogyha ez inkább fúzió lenne, és ne egymás elleni lévő harc legyen, hanem így lett ebből az Instant Fogas Komplexum. Jól tudtunk megállapodni, és egy jó közös munka alakult ki. Az Instantnak azt hiszem 4 vagy 5 tánctérek kezdtük, mi a tánctérben láttuk a sokszínűséget. Mindig próbáltuk egy sokkal erősebben célzott rétegnek létrehozni. Ilyen például ugye a Lerm, ott egy elég erős zenei irányvonal valósult meg. A Patrik barátom felkért, hogy közösek az elképzeléseink, ebből alakult ki az, hogy én meg a Fogasházban lettem programszervező, és akkor ott az első emelet üres volt, így jött a Larm. Nagyon hasonlít ehhez a Robot is, ami ugye rock és élőzene irányba vitte el a dolgokat. Mi értünk ehhez az egészhez. Mikor az emberekhez éjszakában élünk, szeretünk nem aludni, meg ilyesmi, akkor miért nem nyitnánk egy helyet? Hát egy jó vendéglátósnak szerintem mindenképpen humanistának kell lennie. Én otthon is szívesen látom vendégül a barátaimat, és etetem őket, itatom őket. Szerintem szeretni kell az embereket. És szeresd a saját helyedet is. Tehát amikor te törzsvendéges helyet akarsz csinálni, az kicsit olyan, mintha te csinálnál tulajdonképpen egy házi bulit. Azt próbálom a vendégeim számára átadni, amit én nem kaptam meg akkor, amikor én elkezdtem járni bulizni. Ez egy küldetés számunkra. Én a magam részéről olyan helyekre járok, ahol azt hiszem, hogy kicsit állandóbb közeg van. Ugye, ahol már kicsit így jobban ismeri az ember ugye a személyzetet vagy a tulajt. Tehát csak profitért
Szerintem nem lehet jó vendéglátást csinálni. Ugye álltam a próba, és ráletsz mindenhova. Azt érezted, hogy a szálakat te irányítod. Kicsit ilyen, most nem azt mondom, hogy Isten tudat, de volt valami hasonló. Az ember úgy viselkedjen egy vendéggel, mint ahogy elvárja azt, ahogy vele viselkednének. Nagyon jó fej vendégeink vannak. Többnyire szerintem már nevezhetjük őket barátainknak is. Kedves legyen az ember, meg valaki nem azért jön le, hogy egy rossz fej, pultos így szolgálja ki. Megtudtam, hogy nem viccel, már régóta egy másik sráccal jár. és nem tudom, hogy ki volt az a pultos srác, de abban a pillanatban így elém rakott egy rövidet. Ez gyönyörű volt. Foglalkozzanak vele, beszélgessenek vele, megnevettessék. Szerintem kb. Már táncolni nem táncolunk a vendégekkel szerintem. Te. Jól érezze magát abban a 3 órában, amikor idejön. Nálunk ez hozzá tartozik a szakmai alázathoz, hogy vigyázni a részeg emberre. Szerintem a jó törzs vendégekből lettek mindig a menő vendéglátósok. Tehát nagyon-nagyon sok vendéglátóhelyen történt már az meg egyébként, hogy fölfutott a benne állt egy tulajdonos, majd átvette valaki, és érdekes módon kiürült. A meghatározó helyeknek a többsége az mindig is úgy nyílt, hogy mire már megnyílt, addigra már ott álltak sorba az emberek. Én általában döntöttem a dolgaimba, Hát hogy ezért lettünk jó üzletvezetők. Teljes mértékben magaménak éreztem. Tehát kicsit olyan volt, mint hogyha magamnak is csinálnám, de egyébként azt gondolom, hogy üzletvezető másrészt nem is csinálhatja. Szerintem iszonyatosan fontos, hogy a probléma megoldó képessége legyen az embernek, mert csak az van szinten. A tulajokat mondhatom, nem is tulajdonosoknak vagy főnököknek, hanem gyakorlatilag ilyen, mint ilyen kis barátok. A légkörbizniszben vagyunk mindannyian. Valamit cselekszel, lehet, hogy délelőtt 9-kor, de az valamit csinál ott a levegővel, ami jó eséllyel ott marad. És akkor majd ez a légkör intézi a többit. Csak kedvesnek kell lenni szerintem. Meg vidámnak. Kapuk nyíltak ki, szemfényben vártam rád. Éltük a percet, 4 fal a világ. Még egy kör, úgy mentünk tovább, hogy